Motoros felvonulás ébresztette október 3-án a falu lakóit Sárándon. Már akkor a reggeli órákban megtelt a nagy utca szemlélődőkkel, az első alkalommal megrendezett vásári sokadalmon, ami egyúttal a község napja is volt. 9 órakor Gyönyörű Zsigmond, a helyi hagyományőrző egyesület elnöke kiáltotta ki a vásárt, ahol a látogatók 14 kézműves szakmával is megismerkedhettek. A szűrőket posztóból készítették, ezt itt lehet látni. Ez Erdélyből való posztó. A filcanyagok sokkal vékonyabbak. A posztót azt szőtték és nem ezelték, kallózták. Az elkallódott szavunk is innen ered, mert elkallózódott. A filcanyagok azok már nem szőttek, de ugyanúgy gyapjú az alapanyaga minden dolognak ezek közül. És akkor a szűrőtétet úgy készítjük, hogy vannak sablonjaink, különböző méretű formák, és akkor megtervezzük azt, hogy mit szeretnénk. Tehát készítünk egy rajzot, utána kiszabjuk, legombostűzzük, a sorrend az fordított, tehát kiszabjuk, legombostűzzük, a varrógéppel levarjuk, és aztán ollóval, tehát ilyen nagyon-nagyon hegyes, speciálisan élezett ollóval kimetszük, és a munka folyamat lépéseit lehet itt látni. Kanádudvari Népi Kézműves Szakiskolából jöttünk, és a diákjaink most egy kis kézműves bemutatót tartanak. Van felnőtt képzésünk is, úgyhogy most főleg felnőtt diákokat hoztunk. Most szövők vannak itt, fazekasok, nemezesek. A vásározók 64 sátor között nézelődhettek a falu főutcáján. Volt itt házi készítésű szappan, különleges sajtok és különféle egyedi kézműves termékek. Hoztunk néhány terméket, rostos levek, savanyúságok, lekvár, szörp, zakuszka, padlizsánkrém, mangalica termékeket hoztunk, sajtokat, és ezeket próbáljuk itt népszerűsíteni. Csipegetik az emberek, nem jártunk még itt sosem, most meghívtak bennünket, sok ismerősünk, barátunk van itt Sárándon, és elfogadtuk a meghívást. Itt éppen a szigorú zsűri tanakodik a főzőverseny eredményéről. A község napján ugyanis főzőversenyt is rendeztek, 18 csapat készített vásári ételeket. A sárándi sátornál például egy óriási üstben főtt a pandúrleves. Ebben marhahús van, csontos és színhús, zöldség, van benne sárgarépa, és ez egy citromos, habarásos ízesítést fog majd kapni. Ezt csak kóstolóba adjuk, baráti társaságnak főzzük, és a versenybe veszünk részt vele. Aki pedig egzotikus ízekre vágyott, a népek konyhájában megkóstolhatta például a táj étel különlegességeket, vagy a székely konyha incsiklandú ételeit, többek között az erdélyi csorbalevest. Tele zöldséggel, mindenféle zöldség, húsgombóc, hát, meg utána tejszín, meg a fűszerek. Nem tudom, milyen fűszerek vannak benne ezen kívül. Tehát ebben sárgarépa, petrezselyem, karalábé, karfiol, minden van. Ez erdélyi csorbaleves, padlizsánkrém, zakuszka, az is padlizsános krém tulajdonképpen, és háromféle házi kenyér, kukoricás, sok magvas és aszalt paradicsomos, szintén mi sütöttük. Van igény a kóstolóra? Hogy nem, alig van belőle, hogyha meg akarják kóstolni, most kell, mert egy óra múlva nem lesz. A vásárban a gólyalábasok szórakoztatták a nézelődőket, akiknek rendkívül tetszett a változatos, színes programsorozat. Mint mondják, hasonló rendezvényre még nem volt példa Sárándon. Mi a véleményük a rendezvény? Nagyon tetszik, nagyon szép, jó, és a hagyományok tetszenek főleg, hogy már lassan a gyerekeink már nem tudják, hogy mi micsoda. És ügyesen van megrendezve, szép dolgokat lehet látni, finomságokat. Még vásárolunk. Hát sajnos igen. Tulajdonképpen a községünknek a kertbarát körével jöttünk át, és ők is, mi is kiállítunk már, mint a község.
vannak itt a kézművesek, amik majd úgy érdekelni fognak bennünket. A fiatalok már lassan azt se tudják, hogy mi az a kovácsontő, vagy a kovácsolás, meg ilyen dolgok. Tehát ezek a régi hagyományos megkészülékek. A feleségem olvasta az újságban, vagy nem tudom, valahol, és akkor oda jöttünk ki Debrecenből. Nagyon szép, nagyon tetszik, nagyon ötletes, jó dolgok vannak. Egyrészt a gyerekek lássák azt, hogy mi volt korábban, másrészt ezek nagyon praktikus, hasznos tárgyak, tehát azért nem a nagy vásárban megyek, mert ott csupa bóvli van. Ezek nem, ezek népművészeti termékek jó része. A gyerekeket egész nap várt a Paprika Jancsi csúszdizdája és a népi játszótér. Az íjászatot is kipróbálhatták, vagy gyönyörködhettek a díszmadár kiállításban. Eközben a színpadon Szántó József polgármester mondott ünnepi beszédet a rendhagyó és különleges község napja alkalmából. Rendkívüli nap ez a mai. Nem csak azért rendkívüli, mert kisütött a nap, hanem végre elértük azt a célt, amit kitűztünk magunk elé. Ez az első alkalom, amikor részt vehetünk Sárán község napján. Azzal a szándékkal indítottuk útjára ezt a rendezvény sorozatot, hogy itt a falu szívében hozzuk közelebb egymáshoz a sárándiakat, a sárándról elszármazottakat és a környező településeken élőket. Örömmel tölt el, hogy ezen a kellemes őszi napon ilyen szép számban gyűltünk össze. Az ősz a betakarítás időszaka. Ilyenkor válik el, hogy a sok-sok munka, fáradozás, gondoskodás meghozza a gyümölcsét. Úgy gondolom, igen mozgalmas évünk volt. Nagy erőkkel és lendülettel láttunk neki a kitűzött célok megvalósításának. Körvonalozódni látszik, hogy milyen irányban szeretnénk haladni, és törekvéseink első gyümölcsei már be is értek. Reméljük, hogy továbbiakban is együtt szépíthetjük a falu jövőjét. Ezt követően Pajna Zoltán, a Hajdú-Bihar megyei közgyűlés elnöke köszöntötte a jelenlévőket. Beszédében hangsúlyozta, egy település alap pillére az ott élő közösség. Itt igazi igazság van, nem csak a meghívóban, nem csak a plakátokon, hanem azt látom, hogy nagyon sokak arcán is rajta van az a mosoly, ami feltétlenül szükséges ahhoz egy igazsághoz, hogy jó programok legyenek, és hát az ember próbálja magát úgy érezni, ahogy ezt a szervezők szeretnék, hiszen azt lehet mondani, egy Sárád esetében az az első olyan nagy rendezvény, ami igazából egy komolyabb vizsga, hiszen azok a közösségek, akik a heteken keresztül dolgoztak azért, hogy ez a rendezvény sikeres legyen, amikor önök mosolyogva ülnek és sétálgatnak a sátrak között, akkor egy-egy mosoly az jól esik nekik, mert azt látják, hogy a munkájuknak eredménye van. És hát egy település akkor sikeres, és azt gondolom, hogy megye és egy ország is, hogyha olyan közösségek vannak,
akik egymás tagjaival nagyon jó viszonyban vannak, megbecsülik egymást, a közösségi munkában nagyon sok aktív résztvevő van. Egy kicsit úgy van az, aki a közösségi munkában részt vesz, az egy kicsit néha úgy érzi magát, hogy kevesen vagyunk. De hát azt lehet mondani, hál' Istennek itt a tömeg szavazott arra, hogy azok, akik a közösségi munkában részt vesznek, különböző civil szervezetekben, hagyományőrzésben, népi mesterségekben, azok azt érezhetik, hogy igenis van rá igény, és ezt egyre jobban lehet azt mondani, hogy Hajdú-Bihar megyében, hál' Istennek Sárán is csatlakozott azon települések közé, ahol a helyi értékeket számba vesszük, és kicsit újból felelevenítjük azokat az értékeket, amelyeket őseink létrehoznak, amelyeket mi is szeretnénk továbbvinni, hiszen természetesen az embernek büszkének kell arra lenni, amit elődeink is teremtettek, és hát itt vannak azok a fiatalok, akik folytatni tudják ezeket a nemes hagyományokat. A Sárándi Község napja alkalmából dr. Vitányi István, térségünk országgyűlési képviselője is a településre látogatott. Úgy véli, az itt élő emberek hisznek a hagyomány megtartó erejében, melynek átadása, tolmácsolása a fiatalabb nemzedék felé kiemelten fontos feladat. Igen, színvonalas rendezvényt sikerült összehozniuk. Hát én ezt nagyon fontosnak tartom. Éppen mikor itt jöttünk végig a standon, mondtam a polgármester úrnak, hogy itt 90%-ban kézművesek vannak. Tehát, hogy úgy mondjam, a gagyi áruk lassan kezdenek kiszorulni a ilyen rendezvényekről, és hál' Istennek a kézművesek, a magyar ember magyar termékeit vásárolják az elkövetkező időben. És hát az az igazság, hogy a települések kezdik felismerni azt, hogy néha egy évben legalább egyszer fel kell mutatni önmagukat. Ma ez a harmadik rendezvény már, ami vagyok, innen még egy rendezvényre megyek, tehát azt jelenti, hogy tényleg mindenütt ilyenkor, kora ősszel, meg a nyáron, augusztus még ilyen mozgalmas hónap, mindenütt falunapokat tartanak, illetőleg hát a falunap ez lehet, hogy a lánykori neve volt, mert itt például vásári sokadalomnak hívják, Furtán lovasnapoknak hívják, Mezőpeterden Burgonya Fesztiválnak hívják, Esztárban Lecsó Fesztivál, de tulajdonképpen ez mind a közösségépítés szolgálja, bárminek nevezzük is ezt. Hiszen a rendszerváltásig ezek a közösségi megmozdulások elsorvadtak. Ugye a egyházi búcsuk voltak azok, ahol a falu népe, város népe találkozott, de hát mint tudjuk jól, a szocializmusban ezt nem nagyon tűrték meg, és a 90 évek elejétől kezdődtek az úgynevezett falunapok. Hát igen, sekély programokkal, mert reggel egy kis zene, délbe, ebéd, este tűzijáték. Hát most ezt már jóval meghaladja egy rendezvény. Itt egy másfél óra kell, mire az ember itt a sokadalom végére ér, és mindent felületesen, nem is tüzetesen megnéz. A színvonalas rendezvény szervezésében oroszlán részt vállalt Gyönyörű Zsigmond önkormányzati képviselő, a helyi hagyományőrző egyesület elnöke. Elmondta, ez egy újra gondolt formája a falunapoknak, ám a cél ugyanaz. Mégpedig, hogy az itt élők minél jobban megismerjék egymást. Vannak olyan jeles napok, amiket szeretnénk egy ilyen község napjára vagy falunapjára ráhúzni, és úgy szeretnénk megrendezni, hogy a régi szokásokat, a jelesnapi szokásokat az összesre felsorakoztatni, és amellé más értékeket is mellé rakni. Tehát így innen jött az ötlet. Egyébként nagyon sokat vásároztunk valamikor Rózsa Péterrel is, hát a miájnapi vásár, a Fekete Tói vásár, rengeteg minta van. A faluban igazán nem egy olyan település, ahol vásárt rendeztek volna, bár a piacok nagyon gazdagok voltak. Mégiscsak egy csatlakozás a Létai útvonal, a Nagykereki útvonal, a Derecskei útvonal, a Konyári, a Hajdúszlováti, tehát éppen lehetne egy csomó pont is, akár lehet ebből a vásárból idővel agyomány is. Első alkalommal mindig úgy szervezi az ember, hogy egy kicsit óvatosan, és a saját baráti köréből szerzi, vagy hívja meg azokat a csoportokat, fellépőket, akik kerekíthetik ezt a vásárt. És a környékbeli kézműveseket, akik szeretnék megmutatni a tudásukat, és nem feltétlenül a miájnapi vásáron, akkor most őket hívtuk el. Most bevállaltuk azt, amit a pisztránk szokott csinálni, hogy szembe az árral, de hát a pisztránkból is ugye 10 hal közül 8 mégiscsak eléri a célját. Úgy látom, hogy a fennvaló is segített bennünket, és sok kézműves mellé állt ennek a dolognak, nem csak a helyiek, hanem a környékbeli olyan kézművesek, akik a faluba
nem tevékenykednek, tehát azokat a mestereket, amik nekünk nincs, azokat meghívtuk. Azon kívül ugye nagy régi barátsága vagyunk az Ortikivel, a Mészáros zenekarral, és hogy az önkormányzatoknak a főző csapataival, mert mi is elmentünk hozzájuk főzni, és így segítjük egymás rendezvényeit. A sokadalomra Sárán székelyföldi testvértelepülése Etéd is meghívást kapott, akik örömmel jöttek Hajdú-Bihar megyébe. Gyönyörű Zsigmond azt mondja, ez egy régi és új ismertség is egyben. A testvértelepülés egy friss kapcsolat, és úgy mondhatjuk, hogy friss régi kapcsolat, mert a 40-es években az Etéddel a Levente időszakban volt egy rövid kapcsolat, de hát, hogy a háború ezt tönkretette, és leltünk egy régi naplót, amiben fotókat és leírásokat a régi találkozókról megtaláltuk, és ezeket felfedeztük, és rögtön megkerestük őket, és azóta oda-vissza alapon utazunk egymás rendezvényeire, és segítjük egymás rendezvényeit. Most egy főzőcsapattal jöttek, és a Kerti City kiállításnak az egyik zsűrije, a Péter András jegyző úr, őt kértük fel erre a nemes feladatra. Eközben a kulturális műsor két színpadon zajlott. A helyi művészeti csoportok mellett számos meghívott előadó szórakoztatta a közönséget. Volt itt operett, gyermek, műsor, néptánc, a nap sztár vendége pedig Péter Szabó Szilvia volt.
hogy ide hozzam a csodát, mitől szelidebbé szépül a világ. Akármit hordsz a hátadon, ne légy te morc, ne bánt nagyon, petka, tenyér, kis virágon lenék. Arra itt méri popisz, mindig mosolyogni kell, jaj, ne felejtsük el, hogy mosolyogni kell. Rajta át méri popisz, mondtam, mosolyogni kell, szívvel is meg lélekkel. Se centiméterek, míg se fárad el, míg mézek cipel. Fészek rakó vörös berek, saját daluktól ébredek. Egy hang elég, és kéken már az ég. Arra itt méri popisz, mindig mosolyogni kell. Jaj, ne felejtsük el, hogy mosolyogni kell. Rajta át méri popisz, mondtam, come on.
boldogságtól szívem lángolik. Senkinek ilyen jó kedve nem volt még. Ó, ez édes pillanatra régen várunk már, nincsen két boldoga ember nálunknál. Álom, álom, édes álom, álom
És akkor lássam azokat a kezeket így.